Hatnak videóztak. Most tanulok. Jaj, tanulok. Beszéltem, nem fogok tanulni. Viszketek, biztos lepra. Hol a lepra? Pont a Gina fejénél végül a Mindenek kell videóban. szírni. Jaj, Dorika szírja. Dóra, szerintem te még kapni fogsz ebbe a fél órában, amikor nem lesz óra. Au! Na de Fél órában, amikor nem lesz óra. nincs főleg addig lesz egy óránk a technika. Várjam, mert Dóra a telefon. De lesz ám technika, majd azon kapni fog. Hiszed, nem kéne valami. Ja! Valami másik rajta. Fúj, de Hol? Valami meg ilyen. Jó volt. Most miért itt vagyok, baszki? Hát tudom kérdezni? Nem tudom. Annak ma tanulok ma minden. Jézusom! De ne engem vegyél. Hát a Ginát veszem, nem téged, nem vagy benne. Na, kérdezzetek. Húha. Rendőr. Húha. Nem, mert fül. Rendelő. Ja, na. Vrák. Nyak. Föld, vagy zemja. Föld. Godici. Várjál. Godina. Viktor. Godina Viktor. Év. Viktor. Máma majd Viktor, nem mondjátok. Mit? Mi? Év. Mit vesztál? Godina. Mi van vele? Bocsi. Szem. Usi. Usta. Ja. Fájtót. Nos. Ol. Én vagyok itt a legokosabb. Most én kérdezek. Limonádé. Limonádé. Limonáda. Limonádá. Limonádá. Megvárni. Hol kell kinyitni? Tudom, az igéknél van. Pizzakát ír. Gondolom, az igéknél van. Igen, miért ilyen pici a képernyője? Ezt a kijelzést. Pizzakát. Milyen pizzakati pörrötte? A mert horvátos megszólalt. Akkor miért oda nézel? Oda nézzél. Hát de arra nézett, nem arra. De arra. Akarok, mert akkor megvakulok majd. Kellett volna hozzá a fényképet. Gina a zsiráf nyaka is. Kérdezek, meleg? Ladno. Tehát úgy kérdez, hogy Mondjad meg. Az a hideg, te hülye. Gina nincs azon járok. Mondjad, hogy meleg. Vrúgy! Tja. Rászte. Halány, akkor vrútja. Vrútja, ott elő, vagy ott hát. Kötszel. Ellen. Vál. Hogy fogok én ilyen hosszú szállomba? Ne. Izé. Rána. Mindjárt 3 perc. Mondom, vál. Mondta, hogy rámenne. Ja. Közé rámenne. Melkos. Ez pedig legyen Új. Melkos pörsa. Új. Pörs. Has. Tört. Szín. Szökce. Ma felrakom májvépre, haza mentem. Ez a mi a szín? Fogorvas. Dubár. Rütnik. Csisz. Törölköző. Golyeti. Beteg. Obráz. Beteg. Obráz, az izé. Az obráz, az a... Te lehet focizni! Szarok. Itt a Barbie. Szarok. Minden utca végén. Peta, az nem pénzek. Nem, az Peták. Hogy elértem? Mondjad, minden utca végén szalok. Minden utca végén szalok. Minden utca végén szarok. Minden utca végén meleg. Szarok. Őt szarok. Szarok. Nem érted, hogy sarok? Szalok. Minden utca végén kurva. Jön, Szadni. Dora, az védi fej. Ambulanta. Ambulancia. Földegyekről te földipre. Nem baj. Telefonport. De nekem láttam, csak így. Mi áll? Mi áll? Ó, mi áll? Barni, mi áll? Mi áll? Mi áll? Nem veszem, hogy ide videóznak. Fejlesztésben. Májvipre. Ki nem szarja le. Csak Rabant, azt is vett ma, milyen szép. Vesz az a faszot. Rabant, ne törd meg Rabant! Ne, Rabant!
Nem, de gyümölcs. Gyümölcs! Mit akarod, Pali? Te Szép virág. pöcsöt mondja. Itt a virág. Te meg az Imi? Én meg az Imi. Múltkor kezdi nekem a Magyinak. Imi. Ilyen volt. Mondjátok picsáját. Van a kapusról. Vagy igen. Ma hazamegyek és egyből felrakom. Ma úgyse lesz otthon az Anita. Nem van, de beesik. Veszik. Hova? Aztán hol kiveszem? Van egy kis bogár is van. Istenem, ez fáj. Ugye hívjuk a kurva. Hívják a kurva. Mi az a végig 8-8-20? Akkor tudom ki az. Te vagy mi? Nem gyakorlatilag. Nem. Azt hittem, te vagy. Nem. Keresztüli? Igen. Keresztül. Nekem 82 a Nekem szállás. 82 a vége. Majd mindjárt megnézem. Nekem 82 a vége. Nem mondod. Ki De a? én nem vagyok kurva. Majd várjál, mindjárt megmondom, mert nekem is megvan. 24, 20-as. És 11, 8, Nem, egy 30-as, és 4-12-re végzünk. 0-32, 25, 4, 12. De mondom, hogy 20-as és 20. jó, és akkor most egy kurva számba, és neked melyikért? Én a hozzás nagyját mondom, te hülye. Ja? Hülye! Hülye vagy. Én még tényleg egy